Fizi polgároknak, de jól menjen dolga. Ferenc Tibor a polgármester már a lejjétől forgva. Minden portal rendbe téve, tiszta udvar, rendes ház, komfortos fürdőszoba, végig van vezetve a gáz. Haj, de kukoricaszár, csik szép vizenet, Tibi a király. Mindenki szeret is, ő csókolja, de 3x12-36. Haj, de kukoricaszár, csik szép vizenet, Tibi a király. Mindenki szeret is, ő csókolja, de 3x12-36. A sarki bárban internetklub, magyar nevén teleház. A kultúrházas Béla Füttmány, jöjjön ide a színház. Korcsó Mánkes van itt elég, egy utcában vagy háromban. A sarki teli volna, a vendéglő az arékban. Haj, de kukoricaszár, csak szép vizenet, Tibi a király. Mindenki szeret és ő csókolja, 3x12-36. Ellátogatna majd hozzám az a cifra millió. Minden papírt aláírnak, hogy itt nekünk milyen jó. Haj, de kukoricaszár, csak szép vizenet, Tibor a király. Mindenki szeret és ő csókolja, Reál Kirill Amerika. Haj, de kukoricaszár, csak szép vizenet, Tibor a király. Mindenki szeret is, ő csókolja, 3x12-36. 2 4 4, 2, 8, 26-as.